itt vagyok a második résszel. Én Small Hunger Gamer vagyok. És ez itt a Brawl Stars második rész. Már megvan Shelly Power 3-as. Mondjuk fordítva mutattam, szóval ez utat, ez meg sártető. Így kell. Na, és akkor már csak egy Brawlbox, aztán már megvan a Showdown ezért. Hihetetlen milyen kezdődni. Mondták. Anikám olyan sokat sebez, hogy elájulok. Még egy játszottam. Csak a vicc kedvéért. Mindjárt ugrik az egész beveszés. Még tessék itt a medve. Szórakozni lehet, csak nem most. Azt mondjuk nevét. Jó, csak egyben van. Ez mindjárt lekerol. Mindjárt lekerol, hogy csak egyben van. A 12. Most komolyan, most így. Most én nyírottam ki. Kérem magamnak azért most így. Igen, nem. Itt a játékát nyugodni békében. Megvan a Brawlbox. Azt a 8 gym egy Brawlboxból. Hát nagyon gazdag. Nagyon gazdag. Hát hogyha most már így lesz még is egy embert, aki föl ez a részén. Kiki fog jönni. Na, hogy azt higgyétek el, hogy nekem ez az első ilyen Brawl Stars, mert nem, van egy nagyobb karim, egy sokkal nagyobb. Na jó, ez nem annyira nagy kari, nem olyan nagy kari, nem lehet attól még elájulni, a profiknak jobb. És itt van egy játszópajtás. Behind the chair, and now he next to it. Már nagyon örülnék, hogyha jönnének ezek. Milyen kis sunyik. Vonatnak nem kéne neki menni azért. Ennek végigültem el. Tessék. Én vagyok a star player. Jó kedvéért beletettem egyet.
Azt a 50. Sima. Megvan a showdown. Meg egy chest. Egy sima box. Csak egy sima box. Menjük egyet simán szólóba. Hogyha valaki nem tudja, mi az a Brawl Stars, na itt van. De fogadjunk, hogy a legtöbben ismeritek. Yeah. Az biztos, hogy itt bajok lesznek. Tessék! Meg is van. Ennyi. Csak az volt. Az... Hát ez a bockér felvilágosított. Ó, már közben tessék. Ennyi. Hát a robot is csak ellennyomva vált. Valahogyan 10 power cube. Kíváncsi vagyok, hogy ki lesz az ellenfelem. Ott egy elprimo, ott. Na, gyerünk, kututuk. Ő már fut, ő már tudja, mi ez a futás. Ennyi. Ez könnyen leszóltam. Fantastico! Tökéletes. 10 power cube. Következő. Csak nyitogatok. Ennyi. Na szerintem ezzel a 3 küzdelemmel vége is lett. Második rész. Aztán szevasztok!